téren, én a betonzsúlyában harcolok. Én nem lövök le embert, én nem vetek be atomot. Fogok egy mikrofont és azzal haladok. És azzal haladok, az utca hangja valami kísér engem, nekem nincsen századom, nincsen seregem, meg magam vagyok az ellensége szemben, itt nincs erősítés, ami megvédene engem. Ez nem Hollywood, itt nincsenek trükkök, csak vetítek egy filmet, amit az élet költött. A nagy kutyák csak játszanak velük, katonák vagyunk, de nem műanyag a fejük. Küzdünk az életért, a mindennapi kenyérért, nem pedig azért a pár liter benzinér, másért csak él, úgy, mint hal a vízben. Figyelj ember, mindig állj készen, kegyetlen az élet, küzdeni kell, harcolj az utca, a cserge tudod baktákban harcol. Tudod, bandákban harcol az utca, ha cserge tudod baktákban harcol. Én nem a harc téren, én a betonzsugárban harcolok. Én nem lövök le ember, én nem vetek be atomot. Fogok egy mikrofont és azzal haladok. És azzal haladok. Én nem a harc téren, én a betonzsugárban harcolok. Én nem lövök le embert, én nem vetek be atomot. Fogok egy mikrofont és azzal haladok. És azzal haladok. A négy fal között élek, a szövegemmel gyilkolok. De ha beszól valaki, akkor bárkibe készülök. Vértenger folyik az utcán, a fronton, az ellenség nem vonul vissza már ezen a ponton. Harcos vagy áldozat, a halál a harc téren nem válogat. Az utca gyermekei nem félnek ember, jegyezd meg, ehhez nem kell halálos fegyver. A jó elhull, a gonosz mindig új, happy end nélkül, de a háború dúl. A gyengék mennek, az erősek haladnak, nem kell hozzá sok, de mindjárt szaladnak. Gyilkosságra, mi van vele, hát ez kell. A föld alatt végzi a sokáltatlan ember, vasokáltatlan ember. Én nem a harc téren, én a betonzsugárban harcolok. Én nem lövök le embert, én nem vetek be atomot. Fogok egy mikrofont és azzal haladok. És azzal haladok. Én nem a harc téren, én a betonzsugárban harcolok. Én nem lövök le embert, én nem vetek be atomot. Fogok egy mikrofont és azzal haladok. És azzal haladok. De miért van ez így, csak az Isten tudja. Remélem előbb-utóbb megújja, ki az ördöggel játszik, az így jár. Nem segít se Isten, se ember. A háború folytatódik és egyre több a fegyver. A technika fejlődik, az utcának ez kell. CP helyett mobiltelefonok, harcosok helyett gépek, robotok. Ez a 21. század, itt könnyebb ölni, mint hogy lépjél párat. Félnek az emberek, én is félek. Féljél te is, mert lassan vége. Mert utolérnek téged. Tudod, utolérnek téged. Én nem a harc téren, én a betonzsugárban harcolok. Én nem lövök le embert, én nem vetek be atomot. Fogok egy mikrofont és azzal haladok. És azzal haladok. Én nem a harc téren, én a betonzsugárban harcolok. Én nem lövök le embert, én nem vetek be atomot. Fogok egy mikrofont és azzal haladok. És azzal haladok. Nem a harc téren.